coboară prepeliță printre doi vânători sau păi printre că, noi. Să nu fie pușca încărcată păi și să facem așa cu către vânător. Să se ridice arma. Thank you.
voltatok, Spitya, uraim. Először is nagyon szépen meg akarom köszönni a szervezőnek és az összes csoportnak, hogy eljöttek. Ahogy én emlékszem, ez a negyedik év, amiben együtt vadászunk, és nagyon szépen köszönjük. Egy nagyon jó csapat, disziplin, nem utoljára. Fel akarom köszönteni Józsát, hogy ez az első fűrje, és van egy új fűvadászunk. És még el akarok osztani mindenkinek egy ajándékot a cég nevében. Köszönjük szépen, és át fogom adni Jó bácsinak a továbbiakat, a fűrjavatást. Szeretném megköszönni azt a lehetőséget, hogy én már úgy van jól számoltad, negyedik éve lehetünk itt nálatok. Minden alkalommal nagyon jól éreztük itt magunkat. A fiúknak külön szeretném megköszönni a fáradtságos munkájukat és a kutyákkal való segítséget, nagyon ügyesek. Egy élmény volt egyébként tegnap a pici kutyákat látni, hogy milyen szépen alakulnak. És köszönjük a lehetőséget, hogy itt lehettünk, és szeretném azt a nevezetes első fűrjét meglövő kedves vadásztársunkat, aki ráadásul hölgy. Aki ráadásul hölgy. Én arra szeretném, nincs kivételezés. Arra szeretnélek téged megkérni, hogy válasz magadnak keresztapát. Vagy ha elfogadod, akkor tiszteletet megkérnélek, hogy legyél a keresztapám. Annak kell ott lenni, aki tegnap nem, én téged szeretnélek felkérni, hogyha elfogadod, keresztapám. Jó. Nem tud ellent mondani. Köszönöm szépen a megtiszteltetést, de akkor viszont én nagyon félek attól, hogy mellét fektetnek és engem is elvernek. Tehát innentől eleget kell tegyek annak a kötelességemnek, amit ilyenkor el szoktak várni a fiúktól. Megmondom őszintén, hogy engem minden alkalommal minden vadra úgy elvertek, külön a fácánkakos bal tollára, a jobbra is. De még a herére is. Jó, szerintem tegyük fel a sapkát, hogy utána le tudjuk meg venni a tiszteletedre. Drága kenyér. Megmondom őszintén, hogy Peti sokkal szebben szokta ezt a történetet előadni ezt nálam. Nem tudod már levetkőzni magad. Majd én elmondom, amikor oda kerül. Úgyhogy én most szeretném jelezni, hogy Peti legyen a következő, aki... Nek átadhatom majd az avatópázát. Nekát utána mindenkinek, de utána éljövök, mert fegyelmezetem volt. Megváltom sörbe. Sörbe szeretném megváltani az elsőket. Sörbe, azt mondja, sörbe szeretném megváltani már az egészet. Helyezkedj a terítékre. Légy szíves, foglald el a helyedet. Hát szerintem szépen óvatosan oda a napfényes oldalra. Ereszkedjél a céldre. De hogy kell rá tegyem, hogy tegyem sörbe. Külön téve. Puskát tedd keresztbe. Meg kifeget a tollát. Az első fűrjét mesztelenre megküzdettem. Pusztán csak kíváncsiságban, nem pedofil. Csak kíváncsi. Türelmetlen. Drága kenyér. Az nagyon korrekt az a vesző, gyerekek. De ez egészséges. Jön, de maradjuk. Az a baj, hogy nem láttam ezt a dominózus elejtett fűrjét, de aztán, mikor együtt vadásztunk, akkor már láttam úgy, hogy minden kétséget kizárólag biztos, hogy fűrvadásszá avatunk, szemrebben is nélkül. Nem kell, hogy lelkiismeret furdalásunk legyen. Kedves Rózsa, ugyan nem előlem lőtted le azt a fűrjet, nem veszem előre a sapkámat. Arcot lássuk. Én nagyon örülök, hogy sikerült neked
az első fürjedet elejtened, és azt kívánom neked, hogy továbbra is nagyon sok vadászélményben legyen részed, és akkor Diana nevében, meg a magam nevében én fürvadász szalvatlak. Hát igen! Nem kellett volna! Bácsi. Nem hallottam így, hogy megszólalt! Elég nagyra sikerült! És szeretném átadni a következő keresztapádnak, aki igazából végignézte ezt az egészet. Péter, megkérlek rá, hogy szépen köszönöm. Csak őszintén a mosolyokkal. Ja. Legyen benne erő! Kedves, drága rózsavadásztársam! Volt lehetőség végignézni a vadászatot, volt lehetőségem végignézni a két helyeket, hogy vajon az első fürjedet te ejtetted el. Megvizsgáltam, anatómiai átnézegettem, és én már azt a madárkát is úgy gondoltam, hogy neked sikerült elejteni, bár te nem biztos, hogy így érezted. De a következő fürd az egyértelmű volt és egy tiszta lövés volt, és nagy örömet okozott, hogy már a kételyek már elmúlnak mindenkiből, ezért a szép lövésért, ezért a szép élményért a magam és a vadásztársaim nevében fürd vadásztára. De ugyanúgy felt a Peti egyébként. Pedig olyan finoman voltatok, annyira látom, olyan óvatos ki volt. Az van, hogy pátnyit a kettő. Úgyhogy örüljetek. Emlékezetes lesz. Vágra szia. Isten édes. Gratulálok. Köszönöm. Gratulálok, hogy férvadász lett. Nagyon szépen vadász lett. Gratulálok, hogy férvadász lett. Köszönöm. Még egyszer szeretnénk egy készfogással megköszönni a helyi vadászoknak is a közreműködést, a segítséget. Köszönöm szépen minden. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen a munkátokat. Köszönöm szépen mindent, ügyesek voltak a kutyák. Köszönjük a barátságot, Balázs! Köszönjük a barátságot, köszönjük a segítségeteket! Na mindegy, nem baj, te aláírod. Így lesz hiteles. Hadd jöjjön!